Savic. Rákovic fején csúszik tovább, és így lehet jó. Moll, gyönyörű a csel, 2-0. 22. perc. És ebben a gólban Szávó Rákovics megint benne van. Moll a Győr elleni mérkőzés után újra gólt szerez. Itt fejeli föl Rákovics. Ez egy rendkívül higgadt és hidegvérű csel Molltól. Hát eddig volt olyan kecskeméti szurkoló, akiben motoszkált némi kétely, hogy meg lesz-e ez a mérkőzés. Vélhetően ez a Moll gól azért mindenkit megnyugtatott errefelé.